Üdvözlöm, találkoztunk már? Ha nem, akkor ön nagyon szerencsés, mert még soha nem került közelebbi kapcsolatba a mentőkkel, de tudnia kell, hogy bárkivel, bármikor történhet bármilyen baj, és a segítségünkre szorul. Mentőorvosként azt tapasztalom, hogy a legtöbben azt gondoljuk, hogy velünk nem történhet baleset, de sajnos a statisztikák mást mutatnak. Évente több mint 10 000 baleset történik, és ebben nincsenek benne sem a sport, sem az otthoni balesetek. Mentőszolgálat, állami szervezet, állami finanszírozásból működik, de sajnos az erőforrások végesek. Civil kezdeményezéssel és összefogással életmentő eszközöket tudunk eljutatni az Országos Mentőszolgálat minden mentőállomására. Az Országos Mentőszolgálat Alapítványt olyan bajtársakkal hoztuk létre, akik hisznek a józan emberi gondolkozásban, a segítségnyújtás örömében és a bajtársiasságban. Célunk, hogy az alapítvány segítse az Országos Mentőszolgálat életmentő eszközparkjának fejlesztését, az itt dolgozók munkakörülményeinek a javítását és a megbecsülésüket. Azért, hogy erőinket ne forgácsoljuk széjjel, évekkel ezelőtt megállapodtunk abban, hogy az Országos Mentőszolgálat Alapítvány a mentőszolgálat egyetlen központi adománygyűjtő szerve. Ennek segítségével a tavalyi évben több mint 170 millió forint értékben adtunk át adományokat. Ha ön eddig is segítette a mentőállomásokat támogató munkát, azt ismételten megköszönjük, adománya jó helyre került. Kérem önt, hogy továbbra is segítse a mentőket, hogy támogatása és így mentésre induló bajtársaim is biztosan célba érjenek. Sajnos mindenkit érhet baleset. Kérjük, segítse a mentőket adója 1%-ával.